oldja meg a szokások. Tudjátok, holnap mit esznek? A köröndön, ül a ködön, fekete színű bőröndön, bőröndön, a köröndön, ül a ködön, fekete színű bőröndön. Arra száll egy helikopter, lerádióz a riporter. Miért is ülsz itt a köröndön, fekete színű bőröndön, miért is ülsz itt a köröndön, fekete színű bőröndön? Azért ülök a köröndön, fekete szín bőröndömön. Várom, hogy a tejarózsa, várom, hogy a tejarózsa kinyíljon az aszfalt kövön, s a 4-es busz begörögjön. Bőröndödön, bőröndödön, miért is ülsz itt a köröndön, fekete szín bőröndödön? Várom, hogy a tejarózsa, várom, hogy a tejarózsa kinyíljon az aszfalt kövön. De nagyon szeretem. Én sokkal szeretem. A másik dolog a térdelés. Nem ez. Jó. Jó, de jó. Ez még menni. Most ez, Magam helyzetben. Még padon annyira irányai vannak a munkájára. Arra is, de erre jobban volt. És az Anikó, vagyis Ági helyesebben, ennek az Anikó, aki tegnap itt volt, annak a nő. Lassan csöndüljetek, szép aprógyi Jákob, aludjon Mária, napvögöl ki.
tudod-e ez mit? Jó torna eszednek. Asztalt terítenek, Asztalt leszednek, haladnak az utcán, feküsznek az ágyon, mint villecikák, fejükben az álom, karjuk köves ércet, izzadva vonszol, sütgöny az ében, a telefon szól, és csönget az ajtón, az orvos, a lázas szerelmes, a postás, a koldus, a gázas, fejjel neki mennek, a hegyke tavasznak, harcolnak azért is, ordítva szavaznak, bölcsőt tologatnak, megcsendül egy ének, már vége a dalnak, bámulnak a vének, csókok ligetében, jó. örvényköve nyíldos, és tőle ölelnek, Te drága, te gyilkos, Rózsika, nem látni a végét a hosszú menetnek. Kacagnak-e ottan, vagy talán temetnek? Egy kis vidámság, sok-sok suhajtás, sejted-e már mi? Metszed-e folytás? Nincs nála nagyobb jó, mert ez a kincs úgy hívják élet, értelme